Sziasztok, ez itt a VM Bros, és ebben a videóban eldöntöttük, hogy nem az előző videó kommentjei alapján, de Minecraft-tal fogunk játszani. vágjunk bele. Na, hát itt vagyunk egy mesteremcé szerveren, áruljuk el, hogy 12 szerveren Novacraft, ja. hogyha nagyon meg akartok minket kukolni. Hát én nagyon új vagyok ebben a mesteremcés dologban, vártam. Én pedig nagyon rég játszom ezzel a kiváló játékkal. Ez így elég kaksi lett a fürdőszoba ott fent, mert Azt most csinálom, mert nem azért, mert csöpög az, én vízvezető szerelő vagyok. az jó. Csak azért, mert izét csöpög a szobámban. Hát legalább amikor alszol és elfelejtesz fürdeni a alvás előtt, legalább nem lesz olyan büdös. Hát, az nem oldható meg. Ja? Hát várjál, akkor megoldom én. Milyen majmát mondtak bemenni, na köszönöm. De várjál, hát ez nem, engem nem zavar, hát csak a te szobádba csöpög. Ó, hogy jöttök megfestetés. Akarsz a szobát cserélni? Nem, csak adj egy Menjünk adagját. ki, megcsinálom, várjál. Lesz. De, jó tét lélek. Ahogy nyikorog alattam, ez a szar. Én nehéz vagyok. Deszka. Én nehéz lennék, vagy mi? Hát te mindig is nehéz voltál, nem tudtad? Dehogy nem. Ma mondták, hogy dagat vagyok. Ja, hát 37 kilóddal hagyjuk már. Főleg 37 kiló vagyok. Eléggé ciki. Ilyen nehéz hogy lehet valaki? Értitek? Egyébként, ha mondnátok, hogy kevés az FPS-em, azért elnézést. Szerintem 30 fölött van, de elnézést, hogyha nem 200. Nekem kérlek szépen, most van 61 FPS-em. És jön rajulni, hát Istenem. Bocsánat, aki megteheti. Hát én azt tehetem meg. Na mindegy. Új, ez így nem jó, ez így nem jó, ez így nem jó. Gyere, segítened kell. Elárasztottam azt a nevetet. Úristen, segítenem kell? Na jó van, ezt nem vártam. Mi van? Na, úgy lesz, hogy így lesz. Nézd már onnan a büdös fenekeddel. Tudom, hogy tetszik, nem kell irigykedni. Na, úgy gondoltam, hogy nézd, így, és akkor itt lenne egy ilyen feljáró, és akkor így. Ez nagyon szexi, és ide is tegye már egyet, hogy ki lehessen jönni. Nem, még ezt megtöltöm teljesen, úgyhogy ne folyjon a víz. Vagy csináljak inkább csapot, tudok csapot is csinálni. Nagyon ügyes vagy. Én nem. Nem tudtad? Már egyszer meséltem. Vízvezetékszerelő vagyok. Na jó van. Egyébként tudjuk, hogy nagyon értelmes fajok vagyunk. Köszönjük szépen. Amit úgy hívnak, hogy ember. Már egy kicsit. Ja, bocs, nem tudtam, Zizi, hogy te nem ember vagy, nem akartalak megsérteni. Nem sértettél meg. Ja, te ezt büszkén felállod, hogy nem ember vagy, ugye? Ezt én felvállalom, persze. Na, figyelj, akkor olyat csináljak, ami csapa, karral nyitható legyen, vagy inkább legyen benne állandóan víz. Nem tudom, nyitható karral az menő. Én meg itt nagyon járkálok. Hát akkor csináljál valamit, mondjuk kezd el a padlót, hogy valamit, miből legyen a padló, hozok neked alapanyag. Nem is erre gondoltam. Tégla. Ilyen, tudod, ilyen szexi tégla. És tudom, hol vagy. Piacon. Ja. Hú. Zizi rájött, hogy ez a szerver piacból is áll. Csak ő sem. Szerver. 5 perc múlva a szerverrel. Mi van? Nem mondod komolyan. Sziasztok! Ez itt a VM Bros, és ebben a videóban Color, mi ennek a neve? Itt tudom én valami color szírszor. Amin menni kell a színeken, de ez amúgy rohadt idegesítő, mert úgy nem látok semmit, mint a szar. Olyan világos kék, itt egy világos kék blokk. Hello! Hello! Hallod, akkora vagy ebben, akkora a fejed. Hát mi neked, Istenem? Akkora a fejem, mint egy répa? 2 répa. 2. Új, én nem találok barnát. Én igen. Jaj! Az! Ez nagyon szar, nem tudom melyiken állok. Hát azért már odaértem. Rózsaszín. Szóval. Kedvenc színem. Ja. Nem, itt.
Te mi vagy? Várj, itt nem lehet F5-öt nyomni? De, Na, itt sokkal könnyebb. hogy így googolj? Hát igen, és lássam, hogy rajta vagyok-e. Tehát így fölnézel, akkor így teljesen fölnézetből látod. Igen, Hát ami már csak ketten vagyunk, ugye tudod? nem baj. Győzzön a jobbik, vagy inkább a szarabbik. Hát győzhetek én, szerintem. Szerintem. Nekem jó lesne a nyereség, nekem jó lesne. Ja, mert te mindig is vesztes voltál, és azért jó lesne, nem? Hát igen. Én lezuhantam. Akkor én vagyok a winner. Sziasztok, itt is vagyunk. És Hozzad. újra én fogok cíteni, mert már megint nem találok ilyen szart. Ott van, ne! Júj, ne le fog csúszni. Első kör. Jó, megvan. Mm. Jó, de olyan ritka színeket dob be, pont ami nincs közelem. Persze, fekete sincsen így. Jó, erre az egy blokkra megpróbálok ráállni. Azt a rohadt, mekkora vagy! Hello. Akkora vagy, mint egy répa. Akvakék. Én pont ezen álltam meg. Az ugye az? Ez ugye az? És nem ott- az. És nem az. És nem az. Nyertem, de várjunk. De most minek játszok még, hogyha már egyedül vagyok? Addig megy, még meg nem halsz. Sziasztok, itt is vagyunk következővel. Jep. Na, szari, nincs világítás. Hol? Hát hol? Mindenhol. Jó. Annyira szar, hogy így meg van húzva, hogy ki fogok lépni ebből a... Annyira idegesítő, hogy így ki van húzva ez a dákó cucc. Fütti. Itt a szürke te ide nem jöhetsz. Menj innen. Ide jöttem. Sic innen. Sic. Ez az egyetlen szürke? Akkor most maguk vagyunk, hogy megtaláltuk. Ja. Várjunk. Itt, jó, megállás. Te, sic innen? Mész innen? Nyugodj meg, teasers. Ez meg az egyetlen zöld? Deezer zene kínálat. Ami tök úgy néz ki a Deezernek a logója, mint a skined. Mert ez most a legfontosabb volt. Köszönjük Zizia, hogy ezt így megosztottad velem, hogy olyan Szívesen. a dízel. A de szürke az hol van? Azt már megálltam a szélén. Na most érzem, hogy zöld lesz. Hát Színvak vagy, mint tudni illik. Az... Épp úgy oda... Júj, látnád az én szemszögöbben, majd nézd vissza a videónak ezt a részét. Nagyon kemény. Ugye... Mi? Épp hogy odaértem, vagy mi? Hallod? Úgy a szélén álltál. Húha. Hallod, én most rosszat fogok álmodni. Ezt nem mesélted. Ehhez Basszus, szokott, milyen rózsaszínre álltam, hogy ez lila, vagy mi? hát ilyen rózsaszínes lilás fügykös volt. Ripa. Na, Kiesek. melyik kártyérítén? Na, jövünk a következő cuccossal. Itt tudom, mivel na, nyerjük. Na, Ennyi lett volna az a videó, köszönjük, hogy megnéztétek. hogyha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!